ír. Jól van, drágám, írjuk. Hát mondjuk. Kedves barátságos család, az legyen benne. Legyen benne. Kedves barátságos család, legyen benne. Legyen benne. Jó. Kedves barátságos család. Mi legyen még benne? Már mondjuk legyen benne, hogy a virágot hozzon az, aki idejön vendégségre. Akkor várjál, akkor legyen még benne, hogy mekkora lakást írjuk. Nagy, minél nagyobb, mert akkor jönnek. Minél nagyobb. Írjuk azt, hogy... Igen, még talán valamit. Írjátok valamit talán. Írjuk azt, hogy zuglói lakás. Zugló, jó? Tehát, várjál. Írjuk azt, hogy tévénk is van. TV? Tévé, mi mondja csak az nem drága. Nem, arra jönnek. Van WC? Na jó, most maradjon mindenki csöndbe, írja le, amit gondol, és a végén majd értek el. Helyes. Írás. Wir sind eine nette ungarische Familie und möchten unseren Sohn im Oberschulalter gerne zur weiteren Schulbildung ins Ausland schicken. Als Gegenleistung dafür würden wir eine ausländische Studentin oder Studenten der ungarischen Sprache herzlich bei uns willkommen heißen. Zuschriften bitte unter Ungarisches Abenteuer an die Redaktion. Hungarian family eager to embark on an exchange program for their son currently attending high school would very much like to welcome a prospective Hungarian language student from abroad. Please send your reply to the editor marked Hungarian Adventure. Венгерская семья приглашает на каникулы иностранного студента, изучающего венгерский язык, в обмен на поездку за границу их сына старшеклассника. Писать в редакцию. Девиз «Приключения Венгрии». 一个匈牙利家庭愿意接待一位来匈牙利学习匈语的外国大学生，作为交换，将他们正在读中学的儿子送到外国就读。 Szia, Oszkár! Szia, anya! Köszönöm. Kenyér, paprika, paradicsom, csokoládé nincs. Csokoládé nincs. Levél van. Van levél? Van. Géza, gyere! Tessék! Szia, Zsuzsa! Szia! Van levél? Van. Jean Duval, Párizs. Zsán. Lány? Nem. Fiú. Fiú, az jó. Sziasztok! Szia, Géza! Szia, apu! Zsuzsa! Tessék. Tessék! Szendvics! Tessék! Szendvics. Köszönöm. Köszönöm. Kezi csokra. Jó napot kívánok. Jó napot Jó kívánok. napot! Szia. Szia! Bocsánat. Semmi baj. Ő az? Nem, az nem ő. Ő. Nem. Nem ő az. Ő az! Nem. Bocsánat, Semmi baj. kérem, Jean vagyok. Te vagy Jean? Ő Jean. Nem Jean, Jean. Jean, lány. Lány. Ez nem rossz. Kezi csókolom. Pénzes Géza vagyok. Pénzes Gézáné, Zsuzsa vagyok. Szia! Oszkár vagyok. Tessék! Köszönöm.
Pénzes Géza vagyok. Pénzes Gézáné, Zsuzsa vagyok. Szia, Oszkár vagyok. Pénzes Géza vagyok. Én Pénzes Géza vagyok. Pénzes Oszkár vagy. Te Pénzes Oszkár vagy. Ő Pénzes Zsuzsa. Van, nincs. Paprika van. Paradicsom van. Paprika nincs. Paradicsom van. Gyümölcs van. Gyümölcs van. Szalámi nincs. Szalámi nincs. Szalámi nincs. Gyümölcs van. Ki ez? Ki az? Mi ez? Mi az? Ki ez? Pénzes Géza? Ki ez? Pénzes Géza? Nem, ő Pénzes Oszkár. Ki ez? Pénzes Zsuzsa? Ki ez? Pénzes Zsuzsa? Nem, ő Jean Duval. Ki ez? Pénzes Géza? Ki ez? Pénzes Géza? Igen, ő Pénzes Géza. Egy, kettő, három, négy, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nagyon jó. Igen, hát persze. Igen. Jó. Persze, viszont hallásra. Szia, Zsuzsa. Jó reggelt. Mit csinálsz? Ülök. Kávé? Igen. Itt a kávé. Köszönöm. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt. Hogy van? Köszönöm, jól. Zsuzsa, mit csinál? Én ülök. Mi ez, kávé? Igen, kér. Köszönöm, még nem. Tessék. Oszkár, mit csinálsz? Hol vagy?
Nem, ez nem jó. Talán ez. Talán... Nem, ez nem jó. És ez? Igen, ez jó. Jó reggelt! Hogy vagy? Köszönöm jól. És te? Köszönöm, jól vagyok. Itt ki ül? Ott apa ül. Itt anya. Te itt ülsz. Én ott ülök. Nem. Anya ott ül. Én itt ülök. Tessék. Én már nagyon éhes vagyok. Nem szabad. Persze, hogy nem. Jó, az jó. Talán. Mit csinálsz, Géza? Telefonálok. Viszont hallásra. Ülj le! Mit kérsz? Semmit. Nem vagyok éhes. Minden nagyon finom. Tessék leülni. Szívesen. Jó étvágyat. Mit kér, Jean? Ugye kávét? Igen, köszönöm. Anyu, tej van? Igen. Hideg kakaót kérek. Oszi, kérsz tejet vagy nem? Persze, hogy kérek. Hol van a cukor? Itt van. Mennyi? 2 vagy 3? 3. 1, 2, 3. Nagyon köszönöm. Szívesen. Számok. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 10. 11. 12. 13. 20. 21. 22. 23. 30. 31. 32. 33. 40. 50. 60. 70. 80. 90. 100. 200. 300. 400.
500, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000. Mennyibe kerül? Mennyibe kerül a kenyér? A kenyér 98 forintba kerül. 98 forint. Mennyibe kerül a sajt? Mennyibe kerül a sajt? A sajt 850 forintba kerül. 850 forint. Mennyibe kerül a szalámi? Mennyibe kerül a szalámi? A szalámi 2400 forintba kerül. 2400 forint. Igék. Mit csinál Oszkár? Oszkár ül. Én ülök. Te ülsz. Ő ül. Mit csinál Géza? Géza telefonál. Én telefonálok. Te telefonálsz. Ő telefonál. Jean, kér kávét? Nem kér kávét. Én kérek. Te kérsz. Ő kér. Én telefonálok. Én csinálok. Én kérek. Én ülök. Te telefonálsz. Te csinálsz. Te kérsz. Te ülsz. Ő telefonál. Ő csinál. Ő kér. Ő ül. Nem vagy éhes? Nem vagyok éhes. Szomjas vagy? Nagyon szomjas vagyok. Beteg vagy? Nem vagyok beteg. Éhes vagyok. Én éhes vagyok. Éhes vagy. Te éhes vagy. Ő éhes. Én éhes vagyok. Én nem vagyok éhes. Te éhes vagy. Te nem vagy éhes. Ő éhes. Ő nem éhes. Éhes vagy? Éhes? Ő éhes? Géza éhes? Milyen? Milyen a kakaó? A kakaó hideg. Milyen az alma? Az alma finom. Szia, Jean! Hová mész? Én moziba megyek. És te?
Nem. Háló, Zsán. Hogy vagy? Én jól vagyok. Ez nem jó. Oszkár! Mit csinálsz? 7 óra van. Nem mész iskolába? Nem megyek. Nem vagyok jól. Beteg vagy. Nem vagyok beteg, csak nem vagyok jól. Hova mész? Dolgozni. Dolgozni? Mit kérsz? Nem vagy éhes. Nem vagyok éhes. Szomjas vagyok. Egy teát kérek. Jó. Már 7:30 van. Megyek. Kezi csókolom, Zsán. Hogy van? Köszönöm jól. Hány óra van? 8 óra van. Dolgozni megy? Nem. Boltba, postára, bankba megyek. Oh. Viszlát, kezi csókolom. Szia, Zsán. Sétálni mész? Igen. Nagyon jó. Én is. Nem mész iskolába? Nem, ma szabad vagyok. Hol lehet itt telefonkártyát vásárolni? Nem vásárolni, telefonkártyát venni. Hol lehet itt telefonkártyát venni? Például itt. Vagy ott. Jó napot! Jó napot! Jó napot kívánok, tessék, mit kér? Egy telefonkártyát, 2 képeslapot és 10 buszjegyet kérek. Tessék. Köszönöm. Bocsánat! Lehet itt francia újságot venni? Persze, hogy lehet. Mennyibe kerül? 485 forintba. Bocsánat, nem értem. Nem magyar? Nem, francia vagyok. Jó napot kívánok. Jó napot kívánok. Tessék. Igen. Ez nagyon csinos. Ez nem rossz. Tessék, ez is nagyon csinos. Ez nagyon csinos. Mennyibe kerül? 5900 forint. Az drága. Tessék, ez olcsó, csak 2000 forint. Ez csúnya. És ez szép is, és olcsó is. Igen, ez jó. Mennyibe kerül? 2900 forint. Ezt kérem. Igen. Bocsánat, nem vagyok itt. Oszkár mit csinál itt? Nem beteg? Hova megy? Géza is itt van. Bocsánat! Anyu, te itt vagy? Zsán, hol ebédel? Nem tudom. Itt van egy jó étterem. Nem éhes? Nem vagyok éhes, csak szomjas. Én éhes vagyok. És Oszkár is. Mi ez? Kakaó, alma, tej, sajt, vaj, gyümölcs. Mit kér? Kakaót, almát, tejet,
sajtot, vajat, gyümölcsöt. Mi ez? Bor, cukor, víz, kenyér. Mit kér? Bort, cukrot, vizet, kenyeret. Kérni, telefonálni, ülni, menni. Tessék menni. Köszönöm. Tessék kérni, tessék telefonálni, tessék leülni, tessék menni. Én megyek, te mész, ő megy. Hova? Iskolába. Boltba. Étterembe. Postára. Rendőrségre. Hol van Géza? A bankban. Az étteremben. Hova megy Géza? A bankba. Az étterembe. Tessék! Kezit csókolom. Jó napot kívánok! Kovács Árpád vagyok. Tessék várni egy kicsit. Pénzes úr telefonon beszél. Igen? Bocsánat, igazgató úr. Kovács úr már itt vár. Egy pillanat. Tessék leülni. Köszönöm. Mit kér? Kávét, teát, ásványvizet? Köszönöm, nem kérek semmit. Tessék, igazgató úr. Jó, rendben. Tessék. Köszönöm. Igen, tessék. Jó napot kívánok, igazgató úr. Jó napot kívánok. Köszönöm. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Évike. Tessék, igazgató úr. Mikor megyek Berlinbe? Szerdán vagy csütörtökön? Csütörtökön. A repülőjegy rendben van? Igen, minden rendben van. Mikor indul a repülőgép? Reggel 8-kor. És mikor érkezik Berlinbe? 10-kor. Telefon. Halló, tessék? Szia! Mi újság? Szia, Géza. Minden rendben van. Hol vagy? Itt vagyok az irodában. Dolgozom. És te mit csinálsz? Főzök. Mit főzöl? Francia sajtlevest. Ó. Hol van Oszkár? Itthon ül és tanul. Zsán is otthon van? Nem, ő múzeumban van. Remek. Meddig dolgozol? 5 óráig. Jó. Szia! Jaj, a leves! Szia, Zsuzsika! Szia! Bocsánat! Semmi baj. Köszönöm! Mi újság? Hogy vagy? Köszönöm jól, minden rendben. És Géza? Ő is jól van, dolgozik. Oszkár jól tanul? Hát nem nagyon. És milyen a francia lány? Milyen? Nagyon csinos. Géza például. Oszkár. Jó estét! Jó estét, Zsuzsa, Szia. szia! Csókolom, Mancika! Jó estét, Géza! Na, szia, Zsuzsi! Szia! Én megyek! Szia!
Francia sajtleves. Nagyon éhes vagyok.